Sziasztok gyerekek, én itt Nobi vagyok, és hát találtam egy ilyen játékot, és az egyik barátom mondta, hogy próbáljam ki. Azt mondta, hogy egy ritka fos játék, és hát akkor kezdjünk is bele. Egyszerűen belevágunk. Amerikaiak leszünk. Hogy kell? Hogy kell találni? Hogy kell? Mit kell csinálni? Use spacebar to enter the select. Csinálom én. Akkor ez. Csak ez lehetett, nem az. Mikor az? Avas. Na, várjátok. Hol vagyok én? Hol vagyok én? Ja, megvan. Ott vagyok. Fent, akinek nem tűnt fel, az vagyok az a kis valami. És akkor, jaj, de ritka fos. Nem akarok blokkol. Hát mi ez? Hát nekem jött. Ja, most már értem. Az szinte Mario. A Mario csak nézem. Rövőket már jött, fú. Azt ki kell készíteni. Cat Mario. Fú. Maradjál csöndbe. Maradj csöndbe. Jaj, ne! Mi a fakon van ezzel a rossz szarral? Nem, húzzál innen. Nem, senki sem kíváncsi rád. Jaj, ne! Annyira őszi. És belesétálok. Kutyára figyelek, és én nem tudok játszani. Értitek? Nem lehet játszani. Majd nem lehet lemenni úgy, ahogy én gondolom. Friap, yeah. WhatsApp liga. Oh ne, jaj ne, jaj, félek attól a madártól, nehogy elkapjon. Én félek attól a kis madártól. Az volt. Ha nem madár volt, akkor nem félek tőle. Nem is tudom, miért félnek egy madárkát. Azok aranyasztok. Na jól van, Lucy. Befejezem a videót, és szálljon csapnak. Szálljon. Hát, én is tudok beszélni. Javaslára. Na, ez egy ritkafos játék. Hát, igaza volt az én kis barátomnak, és meg is haltam. Szerintem játszunk még egyet. Hova? Hey! Ez vicces, Hey, Lucy, what's up, Queen? Hey, what's that a játékot? A sárok, a keresztjén. Mindenem. Elnézést, csak kihallgatok a kutyámon. Na, mindegy. Nem glandozzál én itt nekem. De lépjék innen. Most innen. Nem. Na szóval szerintem ennyi is lett volna ez a videó, tetszett a videó. Lájkolt rá, egyetért szóval, hogy ez egy ritkafos játék. Szóval ez is lett volna ez a videó. Sziasztok, én Nagy voltam.